Sziasztok! Ez most itt egy Bel Pais kóstoló lesz. Ez egy bizonyos típusú büdöskés sajt. Belül hasonlít az ementálira, kívül pedig inkább ezekre a taleggio és reblochon típusú sajtokra, ami olyan kis büdöskés. Limburger, szerintem Magyarországon lehet, hogy páran ismeritek azt a sajtot. Úgyhogy most akkor vágjunk is bele, és megmutatom nektek, hogy ez milyen, meg hogy milyen íze van. Csak hogy lássátok, hogy közben mit csinálok. Ez nem ideálisan szobahőmérsékletű, mert elfelejtettem kivenni a hűtőből, de szerintem látni fogjátok, hogy azért hogy néz ez ki. Tehát így néz ki a sajt. Ilyen nagyon-nagyon ementális lyukak vannak rajta, a széle meg ilyen kis büdöskés. És akkor kóstoljuk meg, hogy milyen is. Ez kecsketejből készült, úgyhogy azért a kecsketejnek van egy kis érdekes íze. Krémes. A büdösséget, ez nem büdösség igazából, hanem egy ilyen kellemes aromát ad a sajtnak, hogy a széle az ilyen kicsit érdekes illatú. Borzasztóan hasonlít az ementálira. Én azt mondom, tehát az ementáli, de még majdnem azt mondom, hogy a trapistát is érzem benne. Ugye a trapista az alapvetően egy, úgy mondják, hogy wastring, tehát egy ilyen mosott kérgű sajt, és ezt nagyon-nagyon lehet benne érezni. Nézzétek meg, hogy hogyan törik. Ez az egyik olyan sajt, amit borzasztó egyszerű elkészíteni. Nem kell vele macerálni, semmi kényes nincs ebbe a sajtba. Én ezt nagyon-nagyon ajánlom nektek, hogy készítsétek el otthon. Ha szeretnétek látni, hogy én hogyan készítem, és hogy én melyik receptet használom, akkor légy szíves kommentáljatok, és akkor csinálunk egy ilyen videót is, ahol ezt a sajtot készítem. Remélem, hogy ti is legalább ilyen finom sajtot készítetek otthon, mert ez borzasztóan egyszerű, tehát semmi körülményesség nincsen benne, csak tényleg neki kell állni, és bíznotok kell magatokban, hogy ez sikerülni fog. Sok szerencsét!